Csabi, hogy nézel ki? Csabi? Hogy nézel ki? Mász neki onnan, gyere ki! Gyere onnan ki! Kinézek. Gyere már, add a között, gyere! Jaj! Megoldjuk. Jaj! Tolózkodja egy párat még. Ez az. Gyurunk, vazze! Gyurunk, vazze! Elég is. Tegyük rá egy csövet. Jaj! A csövet rá a fejére, vazd meg. Jaj! Jaj! Csak nehogy magad alá hányjál. Jaj! Jaj! Bazd meg, bazd meg. Veszélyes hulladék. Jaj! Nem kéne elaludni itt, akkor én sem aludni. Jaj! Majdnem. Akkor majd így. Jaj! Jaj! Mondd meg a végét, segítsél.